Sziasztok! Ebben a mai videóban egy mosógép bontás lesz, a jól működő alkatrészeket fogom kiszedni. Hát én már elkezdtem, itt van ugye a dobból, ami lemegy a szivattyúhoz, a dobból, üstházból a víz, itt a kifolyócső. Ugye ez a golyó arra szolgál, hogy ne menjen le ilyen pénzérme, meg ilyenek le a szivattyúhoz, és ne duguljon el. És na, a fűtőbetétet fogom kiszedni, csak az a baj, egy kézzel nem megy. Max feldől a mosógép, mert ezt így be kell nyomni, ezt úgy kéne. Mert egy kamera állványom sincs, majd fogok venni egyet, úgyhogy kiszedem a fűtőbetétet, és utána visszajövök. Na hát nem sikerült kiszedni a fűtőbetétet, mert be van szorulva, vagy nem tudom, eddig sikerült így kihúzni, így, de még régen is sikerült kiszedni, de nagyon nagy kilódás volt kiszedni nekem. Még segített nekem apukám is, de nem sikerült. Na akkor, de mindegy. Folytatjuk a szivattyúval. Szépen, ha ezt ki tudnám szedni. Okay. Melyik fej is kell ide? Szerintem ez a... Így. Beletesszük. Ezt elvileg ez az... Nem, ez kicsi. Ez kicsi hozzá, akkor nem ez az, hanem a másik. Ez a... Beletesszük. Ez már jó. Kicsavarozom mind a kettőt. De rossz így egy kézzel. Csavarjuk kifele szépen a szűrőházat, utána majd a szűrőt is csavarjuk majd kifele, és akkor most csinál csak egy hátrahúzás, és akkor kis, meg egy kis víz is van benne. Itt mindjárt kijöntünk. Ugye most a műhelyemben vagyok, az meg ilyen homokos, azt azért röntöm ki. Ezt megpróbálom kicsavarni valahogy. Be van szorulva, mert olyan sáros. Látszik is kívülről. Hát ennek a mosógépnek van ilyen a szűrője. Ugye mutatom. Ilyen fekete. Pont ugyanolyan, csak fekete. Meg ennek szép. Amúgy ebben egy fénykefés motor van. Van 2 utas mágneszelek. Jó, de összesározta a cica. 5,5 kilogrammos. Úgyhogy, na. De ebben már szivattyú szerintem nem jó. De nem próbálkozom, nehogy zárlatot csináljak új mosógépembe, úgyhogy. De majd szépen. Majd megmérem műszerrel. De egyelőre most ezzel a házzal foglalkozunk. Na, kicsavarom a szűrőt és visszajövök. Na most nézem, hogy ez el van törve, tovább törtem, de a szűrőház nincs eltörve, de a szűrőt nem tudom kiszedni, mert el van törve a szűrő. Rendesen, úgyhogy biztos van itt közülöttek, aki szemfüles, és akkor észrevettem már, de én még nem. Akkor a szivattyút próbáljuk kiszedni, és onnan alulról kilöbögdösni a szűrőt.
Na, megpróbálom kiszedni a szivattyút, és utána visszajövök. Sikerült kiszedni a szivattyút. Hát erről a szivattyúról én azt veszem észre, hogy ez így mágnesilag jó szivattyú. Hát a magyarul mágnes, ahol jó benne, mert ennek így kell pörögnie. Hogy megpörgetem, és visszaugrik. Megpörgettem, megakad, pörgetem, és elugrik. Ez egy jó szivattyú, de a résztekercs nem tudom, hogy jó-e. Na mindegy, itt van a hőszűrőház. Hát, nem a legtisztább, de próbáljuk valahogy kiszedni belőle a szűrőt. Megpróbálom kiszedni, és utána visszajövök. Na hát, lám, sikerült kiszedni a szűrőt. De a szűrőház megúszta épségben, úgyhogy ez még nekem egy tökéletes szűrőház lesz ebbe a mosógépbe. Közben mindjárt lemerül a telefon, nem baj ez. Úgyhogy elmosom, és elrakom alkatrésznek. Úgyhogy ja. Még várható szerelős videó. Most ennyit tudtam kiszedni ebből a mosógépből, még a vízszintszabályzó csövet kiszedem azért. Így gyorsba, videó végén. Így. Ez mindjárt lejön. Álljunk. Így. Így. Na. Jött. Elnézést, hogy nem fókuszált a telefonom. Na most van fókuszál. Itt van, ez is. Úgyhogy ja. Úgyhogy ennyit ezeken kívül. Ezek kukába valóak. Ezek nem kellenek már, mert eltörtek, és már nem jó semmire. Mondjuk a szűrőről a tömítés. Hát, ja nem, mert a skót kemény. Na, mindegy. Itt van. Ennyit sikerült így kiszedni a mosógépből, egy szűrőházat, egy szivattyút, egy kifolyócsövet és egy a csövet. Nem tudom még mi a neve. Ja, és sikerült a hőfokmérő szenzort, azt sikerült kivennem. Úgyhogy, jó. Na, ez a videó ennyi lett volna, ha tetszett, lájkoljátok és iratkozzatok fel a Mindent Megszerelek csatornára. Sziasztok! További szép napot!